Üdvözlök mindenkinek, ez az Andrew City Life pénteki stratégiák tartalma, ahol minden alkalommal egy-egy körökre osztott vagy valós idejű stratégiai játékot játszunk. Sokat gondolkodtam, hogy most mi is legyen a pénteki stratégiákban, illetve milyen sorozatot kezdjünk el. Aztán arra jutottam, hogy mivel a Civilization egy valós történelmi környezetben játszódó és körökre osztott stratégia, hogy akkor most legyen egy fantasy környezetben játszódó valós idejű stratégia, és így jutottam el az Age of Mythology Retoldjának a kiegészítő hadjáratáig, illetve csomagjáig, amely 2025 márciusában jelent meg az Immortal Pillars, vagyis a halhatatlan oszlopok, de úgy tűnik, hogy inkább ezt itt az Istenek oszlopai néven fordították, és a kínai mitológiába való kalandozást ígéri számunkra. Ahogyan a leírás is szól, kövesd a valószínűtlen hősök furcsa trióját, ahogy megpróbálják megmenteni a halandó világot egy halhatatlan ellenségtől, és amúgy a kínai mitológiáról olyan nagyon sok tudásom nincsen, úgyhogy már csak ezért is érdemes lehet ezt elkezdeni. Akkor most megnézzük, hogy mit is kínál számunkra ez a hadjárat, illetve hogyan tudunk harcolni a kínai hősökkel, illetve mítikus teremtményekkel. A hadjárat bevezetéseképpen van egy prológusunk, a szerencsés szerencsétlenség nevet viseli, ahol Huang Zhou ráébred, hogy a szerencse és a szerencsétlenség kéz a kézben jár, vagy ahogyan mondani szokták, ahol a legsötétebb az éjszaka, ott a legközelebb a hajnal, mondjuk ez inkább a pozitív értelmezése. Na nézzük meg, hogy ennek a Zhou-nak félig tele vagy félig üres lesz-e a pohár. In ancient times, China was ruled by the Yellow Emperor, Huang Di. Under the mandate of heaven, China prospered, and the heroes were revered. After a century, Huang Di ascended to the celestial court, but his heroes remained on the earth. Huang Zhao was one of these heroes. For his merit, Huang Di granted him the gift of eternal youth. But fortune and misfortune are intertwined. As Huang Zhao remained youthful, his beloved wife, Xiao Li, aged and withered. She reached the end of her earthly days, and Huang Zhao was left alone and broken. He sought the aid of the gods. He pleaded for Xiao Li's return, but the gods refused. They only replied, "All must find peace with the mandate of heaven." But for Huang Zhao, to defy fate is better than to submit. Milyen szép történet, bár vagyok annyira rossz indulatú, hogy azt mondjam, hogy új feleséget könnyebben lehet szerezni, mint a fiatalságát visszakapni az embernek. Great God Shenong, I cannot find what you ask of me. Another noble soul who fell protecting the people. Look at how they mourn, how all of China mourns. He's alive! Is he a demon? No, he is the one I have been looking for. Favored by Shenong, what is your name? I am Yan Feifeng, a simple soldier. Why would the great Shenong concern himself with my poor life? Look, the last of Huang Yi's army. Bring them to Huang Zhou. Yan Feifeng,
Shen Nong chose you to lead the forces of justice against Huang Zhaowu. I am only a man, but I cannot deny Shenlong's favor. I will do my best to be worthy. Vile Tao Tie. Mentsük meg akkor a hadsereget. Láthatóan rögtön kezdődik is a hírig. Ezek a Zhou-nak a szörnyei. Miféle egyszerre bika is, meg még valami. Összesen viszont kaptunk magunk mellé segítséget. We had believed all was lost. But you Szívós gyalogság minden ellen közepesen hatékony minden ellen is. Menjünk tovább, és akkor derítsük föl itt a terepet. Nagyon jól néznek ki ezek a cseresznyefák. Az a kevésbé néz ki jól. De szerintem ezt meg fogjuk oldani. Inkább a szörnyekre kéne rámenni, gyerekek. És úgy látom, minthogyha még gyógyítani is tudnák őket. Jó, ezek rámennek a szörnyekre, ezek meg itten az ijászokra. Itt ez kapott egy kábítást. Ezek a kifejezések, minthogyha ismerősek lennének, Qing Chan Minglin. Huang Zhaowu's men spoke of a great hero they had captured on the other end of the valley. 准备好了。 Az Age of Empires-ből, mintha nagyon nem is változtattak volna rajta. Mentsük meg a hadsereget, meg kell keresnünk a bebörtönözött hőst, illetve mentsük meg a szövetséges katonákat. Ez elvileg nem tűnik olyan nagyon nehéznek. Nézzük, csak ki tudja gyógyítani az egységeket? Isteni immunitás. Ő. Igen, tehát Chang Chie, a hős, tudja gyógyítani az egységeket, ráadásul egyszerre többet is. Na, ez egy nagyon hasznos tudás. És most a klasszikus korban vagyunk. Ahol ezek szerint ilyen bikafejű szörnyek vannak, bikafejű, illetve hatalmas testű. Ez valami védőpajzs lesz. Mindenesetre ez is elég hatékonyan működik. Ott egy elhullott. Előbbre kéne menni, gyerekek, mert itt föl fogtok őrlődni. És azért ez a közepes fokozat is tud meglepetéseket tartogatni. Na, ez itt nagyon csúnyán néz ki. Ez itt nagyon csúnyán néz ki. Először is gyógyuljatok föl. Igen, ez már jobb, hogy egy kicsit erre jöttök. Most ott megálltak. Nem baj, akkor jó öreg csalogatós technika, az ugye mindig beválik. Gyere, gyere! De... Na most... Most így szépen föl tudjuk őket prédálni. Közben gyógyítsátok, ők a kardforgatók, és ők a lángyások, ők azok, akik távolra tudnak lőni. Ez eddig megvan. Vadállatok ajándéka. Ingyenesen megidéz egy következő kori mitológiai egységet a templomodnál. A templomom egyelőre még nincsen, ezt kéne itt múlt időbe tenni. Csináljuk úgy, hogy a
lángyásokkal kicsalogatjuk őket. A kardforgatók meg mehetnek, és ti pedig próbáljátok meg ott érvényesülni. Ti pedig menjetek előrébb. Mert ez így baromi béna így. Jó, most már az is lent van. Megidéztek nekünk egy ilyen Taotiét. De még azt is lenyomták. Yan Feifeng, I saw you fall in battle. How can you still be alive? Yan Fieng, ahogy láttam, elestél, de hogy vagy mégis életben? Szerintem erről fog szólni ez az egész kampány, ez a meghaltál, de mégsem. Gyógyulgassunk, és akkor induljunk tovább. Itt már lovasság is jön. Elvileg viszont a kardforgatók azok nagyon hatékonyak a lovasok ellen, pláne hogy megtámogatjuk őket lángyásokkal. Ez elég sima ügy volt. A zene, az az alap Age of Us zene, azért jó lett volna, hogyha legalább valamilyen kínai, ázsiai zenét kerekítenek hozzá. Császári Akadémia, mit fog ezt tudni? Kínai hősöket képez ki, de egyelőre semmire nem tudjuk használni. Na azért megnézem, ha a hőssel megyek oda, akkor se. Akkor gyógyítsátok föl magatokat. És itt viszont már a falak vannak. Egy védőfal. Ezt ellenállás nélkül lebontjuk. De gondolom itt majd egy nagyobb sereg fog minket várni. Ez be is jött. Úgy tűnik ez a Taotie, mint hogyha egyből meg tudná ölni az egységeket, és vannak itt még Csungcsik. Hát inkább a szörnyeket kéne. Viszont mi is kapunk ilyen Csungcsit. Emberevő repülő lények, amit Zhou rászabadított a világra, és a legrosszabb veszedelem. Érdekes, izgalmas lények vannak ebben a kampányban. Most még az újdonság erejével hatnak. Valószínűleg erre kell menni a fényforrás mentén. Ó. Kaptunk 4 ilyen jacét. Szájában kard, oroszlán, ló, de inkább valami gepárd féleség. Na, elég érdekes képződmény minden esetre, viszont elég fürgének tűnik. Az egyáltalán nem hátrány nekünk. És itt lesz egy komolyabb sereg, na ezt most végig kéne gondolni, hogy hogyan. Vannak még lángyásaink, próbáljuk meg ezeket így elcsalogatni. Tehát ez azt jelenti, hogy ezek tudnak teleportálni. Egyet már kinyírtak. Most rá kéne menni a mítikus lényekre.
Jó, ma még egy lent van, ti meg menjetek rá ezekre. Jó, ezek a jacék elég hatékonyak, gyerünk, gyerünk. Gyerünk, gyerünk. Csak a fejét, hogy meg ne sántuljon. Oké. Tüzesíjász, úttörő. Ezek szerintem elég hatékonyak lesznek majd városostromban is. I heard Huang Zhao is immortal. What chance do we have against him? Wise Shen Nong has chosen Yan Fei Feng, but a single tree does not make a forest. We must work together to overcome our enemies. Once more, Shen Nong blesses us. He has given us a god power. Do not be fearful. We will fight together. Lángoló préri, az isteni erő, illetve a varázslat, amit kaptunk, a megcélzott terület felett megnyílik az égbolt, és lángba borul a világ, és minden elég. Itt elég sokan vannak. Próbálkozzunk. Ez baba. Csak lehet, hogy a saját magamért nem kellett volna. Ez elég durva. Hát, meglátjuk, hogy célszerű volt ezt most elhasználni, de minden esetre innentől kezdve már sokkal egyszerűbb a mi kis dolgunk. És meg egyébként így sem egyszerű. Mert még ettől függetlenül is hullanak, mint a legyek. Ó, nem, lovasságot azt ne. Hé. Nagyon kevéskék vagyunk már. Jaj, ráadásul... Igen. Próbáljunk meg ide benyomulni. Hát ha... És nem, addig nem fogja nekem megadni, amíg nem sikerült. Ezt... Itt maradtak ennyien. Hát ez nagyon gáz így. Én kérek elnézést. Na jó. De megpróbáljuk megoldani a dolgot. Még így is. Van itt két hősünk. Oké. Szépen. Hát ha nem jönnek a végtelenségig utánunk, hanem csak így. Most akkor gyógyítsd föl. Égi lámpás elengedése felfedi a környező területet, illetve van egy ilyen megosztott gyógyítás is. Próbáljuk meg ezeket akkor egyenként kinyírni. Ó, na ez így már sokkal jobb. Mert hogy van egy mítikus egységünk is. Jó, innentől kezdve talán már menni fog. De elég kevesen maradtunk. Kicsit könnyebbre számítottam. De sikerült végül. Na nézzük a következő pályát. Great archer Hou Yi, what are you doing captured? What does it matter? I may be the greatest archer, the most benevolent lord, and the perfect... És a legszerényebb a földön. I will die one day because the gods did not grant me immortality. And see Huang Zhaowu, he struts across China. Ungrateful. Get up, you fool! You are as a kite with its string cut. I come with Shen Nong's chosen Sinegét veszített Yan Fei Feng. papírsárkány. With your help, Hou Yi,
we can finally end Ezt lehet, hogy Huang fogom Zhao's mondani a tyranny. tanítványoknak, Favored by the gods? amikor éppen nincsen kedvük tanulni, olyanok vagytok, mint egy zsinegét veszített papírsárkány. I can build a larger army than you ever could. Let us split up, and I may defeat Huang Zhaowu by myself before you and Shen Nong's chosen have found your horses. Is he always like this? He may be willful, but perhaps we can turn his pride in our favor. Csak hívjatok Trumpnak. Már csak ezt nem mondta. Ha már a büszkeségnél tartunk. Ez egy ilyen felturbózott Minotaurusnak néz ki. Why would Chiyo, great god of war, come to visit a mere witch like me? Shouldn't you be chasing after Huang Zhaowu? I hear he has already defeated the Huangdi's army. Something you could never do. Enough! I come to offer you power. I can make you a god, if you serve me. I need allies for the coming battles. And I understand you have a history with the archer Hou Yi. Hou Yi. Why, yes, he saved me once. I did not think I would see him again. Yes, I will join you, Chiyo. What would you have me do? Lord Hou Yi, the village ahead is being Újabb attacked. támadás. If I save the peasants, they will be grateful to me. Let us go. Let us go és mentsük meg a parasztokat. Enough, you cowards. Mondjuk már minél gyorsabban akkor. And now. Egyet megmentettünk, és akkor most még itt kéne. Megoldani a dolgot. Oké. Pinkek lent vannak. I'm Lord Hou Yi, famed throughout the land. I promise that Huang Zhaowu És akkor most már jön egy klasszik bázisépítő küldetés, Some fled and hid. ahol meg kell majd találni a parasztokat. cowards. But what can I expect from peasants? Terrakotta lovasok megidézése, ezt tudja a városháza, minden kínai városháza egy alkalommal terrakotta lovasokat idézhet meg, sürgős védelem céljából, de az élet erejük gyorsan fogy, különösen ha nem kegyelt földről van szó. És ez a yin, a fuxi jelenleg jólétet ad. Itt nem volt egyébként egy tutorial, ami szokott lenne az egyes mitológiák előtt, hogy hogyan is kéne isteni kegyet szerezni, de majd valahogy csak megoldjuk ezt a dolgot. Mindenesetre ki kéne építeni egy bázisra. Nézzük, mink van. Van egy ilyen gépműhelyünk, ezzel rögtön lehet egy pár tüzes íjást tolni. Van fegyvertárunk, a blacksmith, a szokásos módon ott föl tudjuk fejleszteni, illetve itt tudjuk az ekét felfejleszteni, amivel majd a földművelés lesz hatékonyabb. És akkor ezen kívül katonai táborunk is van, és itt lesznek a különböző kartforgatók, alabárdosok, illetve a vuzsu lándzsás, és már jönnek is. Szerencsére már a tüzes íjászok segítenek minket,
adj egy tornyot vagy egy kiképző udvart legalább egy katonai épülethez, akkor ezek szerint ez úgy működik, hogy ezeket lehet fejleszteni, itt az épületeket. Ha kiképző udvarral bővíted a gépműhelyt, megnő a termelési sebessége. És egyszerre csak egyet helyezhetsz el, viszont úgy tűnik, hogy tornyot is és gépműhelyt is helyezhetsz el. 什么？矿工？ 什么？遵命。什么？出 Akkor ti gyógyulgassatok, és ez a Tao kartforgató, ez lesz az alapegység. Én úgy látom, hogy akkor most aranyat kéne bányászni, illetve még ezt föl lehet fejleszteni őrtoronnyá, és kezdjünk neki akkor a munkának, mert biztos nem kevesen fognak majd támadni. Kettes korszakban vagyunk, megcélzott helyen agyagparasztokat lehet létrehozni az egyes korszakbeli varázslattal, illetve láthatatlanná lehet magunkat tenni. Pillanatra benne néznék akkor a fejlesztési fába is a kínaiaknál, tehát Fuxi-vel vagyunk most a kettes korszakban, és ilyen Chi-Lint, illetve Jacét lehet majd csinálni, hogyha már lehet majd templomot építeni. A Jace ez a gyors teleportáló, mitikus egység, a Chi-Lin is, a Chi-Lin pedig gyakorlatilag az ugyanaz, mint a Valkür az északiaknál. Gyógyítani nem tudunk? 是出发。是的。准备好了。矿工。什么？ Ilyen fatelep, az kéne, itt a siló. Akkor nem építem meg még egyszer. 请遵命。出发。 Itt a kartforgató. Próbáljunk meg legalább néhány ilyen tüzes íjást elküldeni erre. Valami felderítést eszközöljünk. Legjobb lenne persze, hogyha lennének lovas egységek is. 是的。 Ezek meg itt napoznak. Itt van még egy siló, az oké. Most egyelőre csak a földművességet lehet fejleszteni, de úgy látom, hogy a pirosak is támadnak, nem csak a pinkek. És valahogy meg kéne oldani azt, hogy tudjunk mítikus teremtményeket csinálni. Ilyen császári akadémiánk az még nincsen. Igen, az még nincsen. Ezt nem akarnám, hogy valamit feleslegesen építek meg. 行，遵命。行。遵命。行。遵命。 Itt van még egy pár falusi. 请下命令。 什么？ 伐木工。 Ti pont jók is lesztek. Mondjuk arra, hogy fát vágjatok. 准备行。 És akkor mindjárt fölkutatjuk a többieket is. Ti pedig mehettek aranyozni. Tüzes íjász, közepes távolsági katonákká fejleszti. Ez jöhet is. És itt lehet hősöket kiképezni. Kicsit olyan nekem ez az egész, mint hogyha a görögöknek és az éjszakai, vagyis az északiaknak a keveréke lenne. Ugye azért, mert hogy erős hőseik vannak, ezek az úttörők, és viszont vannak ilyen típusú
hősök is, illetve jók a gyógyításban is. Az északi vonal inkább, akik tudnak gyógyítani. Itt a pandamaci. Nem lehet élelemként begyűjteni, eszem a szívedet. Hát még jó, hogy nem. Tök aranyos. Ezt nem fogjuk lenyilazni a pandust. Újabb korszakban pedig nem tudunk fejlődni. Egyelőre Fuszi a Yinen keresztül jólétet ad. És mivel a Kínában az uralkodó vallás, a taoizmus, ezért a Yin és a Yang között tudunk majd váltani, de a Yangra majd csak több mint 3 perc múlva tudunk váltani. Császári akadémián pedig hősöket lehet kiképezni. Növeljük meg ennek is a termelési sebességét, illetve hogyan fog termelődni az isteni kegy. Úgy látom, mintha magától is jönne. De most tényleg csak beleugrottam a játékba, úgyhogy egyelőre még nem tudom, hogy hogyan történik. Ezeket bedaráljuk. És akkor szerintem el is indulhatunk. Lassan, ami a magyar nyelvben azt jelenti, hogy azonnal, dicsőséges seregünkkel, közben pedig itt még kiképezek egységeket, hogy maradjon a bázisvédelemre. 16 az talán elég is lesz. Seize these camps. We will train new soldiers nearer to the enemy lines. Ez már azért egy keményebb dolog. De meg fogjuk oldani. Gyengébbek, mint mi. Gyerünk, gyerünk. Szépen nyomjátok le őket, és már miénk is a tábor. Na, ezt már szeretem. Ti pedig ott maradjatok, mert ki tudja, hogy nem kapunk-e támadást. Valószínűleg ez egy elég lineáris pálya lesz. Itt azért még felderítem a dolgokat. Nagyon szépen megcsinálták a környezetet. Jöhetnek még ilyen tüzes íjászok. Ezek elég jól működnek. Na, itt már a pirosak vannak. Lehetséges, hogy akkor innét kéne megközelíteni a dolgot. Itt most még megszereztünk 2 darab parasztot. Ő is parasztoknak nevezte őket. És tényleg parasztnak is nevezik. Hol marad a politikai korrektség, kérem? Gyertek ti is. Van itt nekünk ilyen ge-alabárdos, ami a lovasság elhárítására szolgál. És csak a lovasság ellen hatékony. Na ez érdekes. Tehát akkor gyalogság ellen meg se próbáljam bevetni. Most a Yangon keresztül katonai erőt kapunk. Gyerünk, ösztűz, gyerekek, ösztűz.
Közben viszont meg ezek is ide jöttek. Na megálljatok. 准备就绪，出发。 Nem. 命令尊拔伐木工，请下命令。 Nincs mingling. 准备好了，遵命。 Elfoglaltuk a déli bázist is, 什么？出发！ és most megvédjük az északit. Valószínű, hogy majd több ilyen úttörőt kell csinálni. Hogy egyszerűbb legyen az életünk. Hát ezt próbáljátok meg lerombolni. Jó, mondjuk nem annyira hatékonytalanak ezzel ellen, csak közben őket is lövik, sajnos. De most ez sikerült, és itt is meg vagyunk. Gyertek vissza! Aha, mert itt meg már mítikus csúnyasságok vannak, sőt, közben még itt is volt némi hírig, de akkor két oldalról lehet őket megtámadni, ez nem olyan rossz, sőt, 2 darab bázisuk van. Na ez a másik. És ezt viszont már muszáj lesz lezúzni. Itt a templom, és itt a mítikus lény. És elég nagyokat tud sebezni ez a kis teleportáló. Oké. Ez megvan. Leverlek ám, mint vaka poharat. Biztos, hogy kéne még egy kis erősítés. A taok működtek eléggé jól. Kevesen vagyunk, az a baj. Ezt nyomjátok le, és utána a templomot is, please. Innét már nem fognak támadni, hogyha ez sikerül itt lenyomni. Elég gyorsan képezik ki egyébként az egységeket, ez a kiképző udvar egy jó találmány. Francba. Na megint itt vagy? Anyád szégyene. Majd adok én neked. Itt vannak még kardforgatók. Igen, gyertek, mert nem lesztek elegen, ez már most látszik. Gyertek ti is. Step by step lenyomjuk ezt a bázist. Őket föl is lehet fejleszteni. Fölgyűltek a dolgok. Na most fordul, és akkor most egyszerre ösztűz. Úgy is van. Északról meg nem is támadtak, mondjuk ez nem baj. Még van itt egy ilyen. Ez most már nem lesz annyira nehéz, mert most már sokan vagyunk, és elegen. Is remélhetőleg. Gyerünk szépen, legyen hulladék a templom. És innentől kezdve ez a bázis már nagyjából a miénk. Nagyjából egészében, de azért itt még vannak.
Közben a parasztok is ott tétlenkednek. Úgyhogy azzal majd mindjárt foglalkozni kell még. Kifogyott az arany. Nyomjatok be ide egy silót, és itt van bőven még. Ja, és a kajából sincsen túl sok. Csak úgy mondanám, ezt meg még ide se hoztam. Ennyi. De most már úgy tűnik, hogy ezt sikerül lenyomni. Ez még nem akkora para. Még itt van egy ilyen tüzes ijász. Ez már nem is érdekes. És úgy tűnik, hogy ez az a pálya, amit mitikus egységek nélkül kell megnyerni. Hogy eldőlt az a sátor. Jó, most már csak a sátrakat kell lenyomni. Legalább nem felgyújtják, csak így eldöntik. Mert úgy tudom, hogy a régi időkben, amikor sátor ellen harcoltak, akkor az ment, hogy fölgyújtották. Az ekét amúgy már rég ki kellett volna fejleszteni. Majd lehet ilyen agyagparasztokat létrehozni, de ezt még most nem lőném el. Egyelőre. Jó. Itt akkor most ezeket is le tudjuk nyomni. Igazából ilyen kötelező kör már csak. Bár itt még van egy katonai tábor, meg ott már van egy ház is. De még nem menjetek tovább. Még gyűjtsünk erőt. Valahogy majd innét oldalról kéne ezt a dolgot megközelíteni. Mert itt mitikus teremtmények is vannak. Az nem baj, hogyha ide jöttök, ráadásul előnyünk van a domborzati viszonyok miatt, úgyhogy erre nagyon rá fogtok faragni, kis barátaim. Ugye, most már megindult az első mítikus teremtmény. Ezt, hát minél előbb ezt, igen. És közben meg ti is behatolhattok. Ahogy tudtok. Jó, jöhet a... Még nem. Még nem. Még nem. És még ti is vonuljatok vissza, mert kevesen vagyunk, hahóka. Igen, és itt van Ge alabárdos tau kartforgató, csak aranyunk nincsen. Egyszerűbb visszavonulni, és 3-szor akkora sereggel oda menni. Most már ezt itt úgyis be tudjuk védeni. Szerintem most már elég fát hoztatok ki. Ebből a dologból. A silóval mindent be lehet gyűjteni, az élelmet is.
遵命。 Még egy pár kartforgató kéne, illetve van ez a vuzulángyás, ami más távolsági harcosok ellen hatékony. Mivel tele voltunk fával, ezért ezt is meg lehet építeni. Az úttörő az eléggé drága, viszont szükség lesz, mert az meg ezek ellen a bikafejű szörnyek ellen hatékony. Na, ez már egy tisztességesebb erő. És itt vannak a vuzulángyások, ide pedig akkor betolom majd az úttörőket, csak gyorsabban kéne nyomatni az aranyat. Ja, de hát úgy, hogyha csak 3-an aranyáztok, az eléggé karcsú. Viszont kaja az már rengeteg van. Ez a Tao kartforgató eléggé drága. Sincsen milling? Vuzulángyás. Manjudaru. Na, ezt le lehetne vadászni. Milyen kis kecses. És akkor a hős is elpusztult. Ide betoljuk nőcsát. És ami pedig titeket illet, még kéne nekem, aki fázik. Mondjuk egy 5 delikvens. Valamint ezeket is föl lehet fejleszteni. Azt mindig el szoktam felejteni. Houi, a hősünk. Ez mind a 3 Houi. Mítikus egységek ellen hatékony hős, és van neki ilyen kis mitológiai lámpása is, amelyet szépen föl lehet fedezni, hogy mik is vannak itt. Így elkezd száldosni, és fölfedi nekünk a környező területet, és látjuk, hogy itt van még egy ilyen Taotie. Viszont elég gyorsan le is lőtte a torony. Na jó, így szerintem már elegen leszünk. Még ti is gyertek ide. A hősökkel ezt beerősítjük. Itt még van ezekben craft, de így elég gyorsan le fogjuk tudni nyomni őket. Még igen, a házat is jó lenne lenyomni. És akkor támadjuk meg először oldalról. Úgyis jönni fognak ide. És utána pedig itt is benyomulhatunk majd. Még egy 5 hőst ide betolok.
És akkor szerintem annak már elégnek kell lennie. Éppen pont a Yang korba vagyunk, de úgy látom, hogy a Yinre fogunk majd váltani. Vagy Yang időszak, ahogy akarjuk, úgy nevezzük. A biztonság kedvéért, még azért bázisvédelemre hagyok egy picit, és akkor most őt is lenyomjuk. Is that all? Huang Zhaowu is weaker than I thought. És akkor ti is benyomulhattok. Oda! Na, tudtam. Anyád. Ja, ez egy erősítés volt. Jó, menjetek előre! Menjetek el! Ó, az baró! Katonai erősítés. Hát ez... De, ja, jönnek a miénk, jó? Gyertek. Végezzétek ki őket. Azt hittem még nekem küld ellenem valamit. A fehér lovasság megmenti a csatát. Run away! Run back to Huang Zhaowu! Tell him what we have seen! És ezzel győztünk. Volt a végén egy kis izgalom. Huang Zhaowu, I commend your ability to spread war and suffering throughout the lands. I come with 2 gifts to help you overthrow the Celestial Court and reunite with your beloved wife. The first is the witch Niu Chou. The second is myself. Huang Di and the Celestial Court are no Főként friends of myself. mine. In fact, I know how we can imprison the gods. I will show you. What good timing you have, God of War. You will now witness my might. Behold, the western pillar that holds the heavens. It bows to my power and crumbles. The other pillars will not be so easy, Huang Zhaowu. Already Zhang Jie and Hou Yi oppose you, and some soldier chosen by Shenong. Why would I worry about them when I have the God of War and a witch by my side? They will all soon be dead. No, not Hou Yi. He may be useful. I will go and convince him to join us. Folytassuk, akkor nézzünk még egy pályát. Most már szerintem a mítikus egységek is lesznek Not even the 36 stratagems. az oldalunkon. Sorry lot. I will concede. Your assistance did help tip the scales of the battle. A little. Lord Archer Hou Yi, imagine how strong we will be with your help. Let us work together, and we will defeat Huang Zhaowu. What was that? A terrible omen of things to come. We must hurry. I sense not even wise Shenong expected this. Zhang Jie, what was this pillar?
It is one of the 4 pillars of heaven. In ancient times, the gods were in turmoil and caused the pillars to collapse, threatening all of reality. The goddess Nuwa saved us. She patched the holes in heaven with 5 colored stones and used the legs of a tortoise to Szegény land teknős. pillars. Now, Huang Zhaowu has frightened the stones into hiding. He has destroyed the first of the 4 pillars. He cannot be allowed to destroy the others. This pillar's already destroyed. Why are you here? Why are you here? Who are you? Ho Yi. I am very pleased to see you. We will meet soon. I do not like this. Set up camp. Giants are attacking. Put down your bow, Hou Yi. These are Kuafu. They have come to assist us. Their immense strength will help us gather wood and gold Jó ki vannak and gyúrva. construct buildings. Kuafuk. The gods favor strong, united communities. Connect the auras of the buildings to generate favor. Tehát akkor ez azt jelenti, hogy úgy lehet isteni kegyet termelni, illetve isteni kegyet szerezni, hogyha közel vannak egymáshoz az épületek. Akkor ez egyszerűbbnek hangzik, mint a többi nép esetén. Nézzük, mire is lesz majd nekünk szükségünk. Ugye első korban vagyunk, amúgy már tovább is léphetünk a második korba. Szerintem ezt a Xuan Nűt fogom választani, mert akkor tudunk rögtön gyógyítani is. Most így első körben. És akkor végre most már tudunk majd mítikus egységeket is építeni, és ők nem csak, hogy erősek lesznek, harcosok, hanem tudnak fát is gyűjteni, élelmet is gyűjteni, és akkor aranyat is gyűjteni, de szerintem inkább a fához fogom őket elküldeni, mert innét számítok a támadásra. Mit építsek ide? Mondjuk akár házat. Kösd össze a kegyelt földdel. Ez egy érdekes megközelítés. Ez egy érdekes megközelítés, de tetszik. 2. számú korszak. Majd Chilin el is kezdheti gyógyítani őket. És ezt kéne még itt összekötnünk. Ide jöhet akkor egy gépműhely. Illetve föl lehet fejleszteni őrtoronnyá, valamint jöhetnek a jelzőtüzek is. Hát ezek a szokásos fejlesztések. Nüva a hegyek erejével ruházza fel a kaufakat, amivel sokkal erősebbek lesznek. De nem arról volt szó, hogy tudsz gyógyítani? Jaj, nem. Ez éppen, hogy nem gyógyítani tud, hanem aki a közelében van, az megég. Meggyógyítja, de hát azt mondja, hogy meggyógyítja az egységeket. Ha meggyógyítja,
akkor miért fogy az életereje, ha közelben van? Ez a reinkarnáció, ez jó lehet. Ja, nem az életereje fogy, de marha vagyok. Nem neki fogy az életereje, hanem a fának. Jó van. Ez az utolsó pálya ma, úgy érzem. Még jöhet egy ilyen katonai tábor, és akkor még jobbak leszünk isteni kegy szempontjából, és akkor jöhetnek már is a tüzes íjászok. A harmadik korba való lépéshez 800 kaja és 500 arany fog kelleni. Illetve még egy fegyvertárat is kell építeni. Tegyük is azt meg. Ez jöhet ide hátra is. Tehát akkor ez a Qilin egy olyan egység, amely gyógyítja az egységeket, de egyébként meg közelre támadni tud. Itt is vannak már az ellenséges egységek, majd ővelük kell valamit kezdeni. És ez a Kuafu, ez az óriási falusi, aki kitűnő a fa és az arany gyűjtésében. Nagyon gyorsan építi az épületeket is. Most már fejlesszük ki azt, hogy gyorsabban tudjunk aranyászni. Elkezdhetjük a farmokat is tolni, mert úgyis szükség lesz rá majd a későbbiekben. Most egyelőre aranyunk nincsen, és szerintem innét is számíthatunk támadásra. De lassan vegyük ezeket az izomembereket is magunkhoz. És akkor induljunk meg itt. Ja, ez meg erődítmény. Akkor még ne induljunk meg. Mert ehhez akkor ostrom fegyverek kellenének. Illetve tuti, hogy még be fogunk kapni addig egy támadást. Az ostrom fegyver, majd ez az ostrom szerszám I, illetve számszer I lesz. Nüva pedig mostantól nagyobb áldást fog adni. Jó, akkor tartsuk szárazon egyelőre a puskaport. És neked pedig lehet építeni első körben egy ilyen kiképző műhelyt. Ti pedig gyűjtsetek aranyat, mert most arra lesz leginkább szükségünk. A falusi barátaink, ezek a nagyra nőtt falusiak, mekkora aranytömböt ki sajtolt. Mennyit már? Olyan, egyszerre 55-öt. Szép. Add be ezt. Most 365. 375. Pedig úgy tűnt, hogy többet, de akkor lehet, hogy ezt nem teljesen használtam ki a kapacitását, mert előbb elküldtem építkezni. Biztos, hogy ezzel kell majd kezdeni a hódítást, ezzel a táborral, és úgy tudunk majd elérni Nuochu-hoz. Jöhetnek a kartforgatók, és hogyha megvan az 500 arany, ami szerintem elég gyorsan össze fog jönni, akkor
jöhet is a következő korba fejlődés. Tornyokat a szokásos módon lehet fejleszteni, de a többségük az harmadik korhoz kötődik. És ő pedig egy még nagyobb hős, mint az eddigiek, aki halála után újjá is tud éledni. Azért téged is befoglak. Ez is, hogy a katonai egységek dolgoznak, ez is ismerős lehet az éjszakai mitológiából. Na, melókázzál. Ne a babérjaidon üljél. Isteni könyvek, ez már volt, viszont ez azért nagyon jó, mert a kiképzési költségeket jelentősen csökkenti. Szerintem akkor teleépítek mindent házzal, és jöhet a 3-as számú kor. Vagy Zhu Shou-t választjuk, aki rögtön 2 mitológiai egységet is kínál számunkra, ezt a Bai-Hut, ami a levegőbe tudja lökni az egységeket, ez hasonló, mint a Minotaurus vagy a Kyklops, legalábbis a tudása, illetve ezt a Pixiut, amely ez egy nagyon érdekes, mert aranyat tud gyűjteni, tehát akkor ez nem katonai egység, vagy Ku Mangot választjuk, ahol a lovasság és a fagyűjtés van a fókuszba, akkor egy kivételesen strapabíró mitológiai egységgel gazdagodunk, a Tao Wu-val, amely épületek ellen is hatékony. Akkor szerintem most válasszuk inkább a katonai vonalat. Csoda, hogy eddig még nem támadtak. Amikor ki szoktam mondani, akkor támadnak. De nem baj, így egy elég elementáris erővel tudunk majd nekik menni. Itt van még a kis erős barátunk, aki nem kicsi, hanem hatalmas. És itt úgy tűnik, hogy már vannak kis alabárdosok. Jó, el is égette őket. Ez akkor itt csak egy aranybánya, mondjuk eléggé gazdag lelőhely, úgyhogy ezért megérte a dolgot, és itt van ez a jó nagy fenevad. Hát meg nem mondanám, hogy milyen állatokból tevődik ez össze, biztos, hogy oroszlán, valami szarva is van, van még ott pikkelye is, farka is, na minden esetre ezzel még világosba se szívesen találkoznék, nemhogy sötétbe, és még lehet a roham képességét növelni. Elég hatékonyak ezek az egységek, mondjuk ellenünk is ezek lesznek, bár nem lenne baj, hogyha esetleg mondjuk ilyen egyiptomiak ellen is lehetne harcolni. Na, megjött az első támadás. Ide rombol a fenevad. Mindjárt megoldjuk ezt is. Jó, akkor tolunk ebből a fenevadból még 2-t. Csak nem nagyon gyorsan termelődik az isteni kegy. Ide jöhet egy pár úttörő, mert az hatékony a mítikus egységek ellen,
illetve, hogy az erődöt egyszerűbben tudjuk lenyomni, jöhet még ez is. Közben az iászokat fölfejlesztjük, van ez az ismétlő számszeri, ez a csokonu. És jöhet ebből még egy. Legyünk elegen. És ezeket még be sem vetettem. Egyet már oda küldök. Igen, az a baj, mert hogyha aranyat hoznak, akkor nem tudnak foglalkozni a többi feladattal. Ami a harcot jelentené, ugye? Itt viszont még tudunk majd bölcseket, illetve hősöket szerezni. Kiből nincsen sok. A pettyes szarvast azt nem küldeném a csatába. Ebből kell nekünk. És most már viszont kajából sincsen. Annyi, amennyit szeretnék. Akkor ráállítjuk az izombácsikat a farmokra. Célozd meg egy barátságos épületet, hogy megóvd a környező területet Kou-Mang fáinak erejével. Földbe gyökerezi az egységeket. Kifogyott a házikó. Minél nagyobb a terület, valószínűleg annál jobban fog jönni az isteni kegy, és van még ez a termékeny föld, amivel korán elhozza a tavaszt. Itt még ezt kössük össze. Tényleg baromi gyorsan építik az épületeket, ezek az óriások. Induljunk akkor meg, lássuk miből főzünk. Csak sajnos már ő is heroikus korban van. Távolról le fogom gyakni. Van egy olyan érzésem, viszont most tuti be fogunk kapni valami támadást, mert miután korszakot lép, akkor szeret támadni a barátunk. Na, mindjárt lenni is van. Meglepő, hogy ennyire nem védekeztek, de nem baj. Most már neki tudunk menni. Romboljatok, yeah! Gyógyítsatok is.
ahhoz képest még nem is mondanám, hogy annyira sikeresek vagyunk, pedig túlerő van. De azért megoldjuk a dolgot. Ahogy tudjuk. Itt vannak a bölcsek, ezeket megszereztük. És akkor ezt a katonai tábort kell lerombolni. Ez viszonylag egyszerűnek néz ki. Még szerintem egy ilyen gyógyító egységes simán jöhet. Lehet, hogy kevesebb úttörőt kellett volna küldeni, és akkor hamarabb lementek volna ezek. De mindegy, most már rombolnak. Így a keleti tábort sikeresen elpusztítottuk, és akkor szerintem ki is terjesztjük ide a fennhatóságunkat. Jöhet egy ilyen csinos kis erőd. Mondjuk úgy ide. Ebből egyébként igazából 2 is jöhetne. Ez meg mondjuk ide. Igazából az opcionális, hogy elpusztítjuk-e a keleti, illetve a nyugati tábort, mert itt most kaptunk egy villámfegyverek varázslatot, de igazából mindegy. Még úgy neki is mentek, igen. Itt ezeket föl is támasztják, úgy láttam. Jó, gyerünk, gyerünk. Most már csak a ballisztát kell lenyomni. Itt mit tudunk építeni? Itt tudjuk a lovasságot. Szélsebes patások. Növelve a sebességet. És a vágás elleni páncélt. Gyógyulgassunk föl, és akkor bekóstolunk itt a másik táborba is, mit tudunk ezzel kezdeni. Távolsági harcosok ellen hatékonyak ők, és már nem tudunk több házat építeni. Ami akkor azt jelenti, hogy ennyi az össz, amiből garázdálkodni tudunk. Ez elég kevés egyébként. Jó, akkor az lesz, hogy ezt a 2-t ide át helyezem. Itt maradhat egy biztonsági. Itt vannak az ostromfegyverek. Ezek jöhetnek. Te ragd már vissza ezt az aranytömböt. Ha csak nem akarod valakihez hozzávágni. Teremtő védelme második szint. És hogyha összegyűjtünk nagyon-nagyon sok isteni kegyet, akkor ezt még lehet majd fejleszteni tovább. Ezt mondjuk úgy tudnánk, hogy itt ezt végig összekötögetnénk. Nagyisten szobrot, azt nem fogom fölgyújtani. És itt lesz az ellenséges tábor. Ez egy következő kör. Nehogy innét is támadást kapjunk. Gyorsan elkezdték őket gyepálni, csak az a bajság,
Nézzük csak isteni kegyet. Ilyen agyakparasztokat, hát ha valamit ezzel tudunk kezdeni. A ballisták meg még csak most értek ide. Nem volt egy nagy valami. De közben elértünk egy Steam Achievementet. Aha, mert itt ilyen baltásszekér van, ami gyakorlatilag a katapultnak felel meg, tehát ezt azért lenne érdemes megszerezni. Na? Gyerünk most már. Lent lesznek ezek is. Hú! Micsoda elementáris erővel rontanak neki. Van itt erő, meg van düh is. Csak egy idő után kimegy a töltet. De láthatóan épületek ellen a leghatékonyabb ez a kis romboló. Katonai tábor is lekerül, és közben itt ez a baltásszekér, ezeket meg már meg is szereztük. Akik úgy tűnik, hogy emberek ellen és épületek ellen is hatékonyak. What are you doing with a peasant and a sailor? They seem so beneath you. Norcsú már próbálja egy puhítgatni. Az emberünket. Ez nagyon viccesen néz ki, ez a baltásszekér. Ostromfegyver, nagy legyező alakú lapáttal lerombolja a falakat és más épületeket. És amúgy még a gyalogság ellen is valamilyen szinten hatékony, ami az ostromfegyvereknél azért ritkaság. Közben itt nincsen több arany, gyertek ide. Bár most egy ideig úgyse tudunk semmit se építeni. Mondjuk nincsen ostromfegyver, de van legalább egy ilyen tauhu. We have lost this pillar. We must make sure no other pillars fall. A menny és a föld is nagy bajba kerül, mindezt egy hölgy miatt. Illetve egy ilyen megszállott, halhatatlan képződmény miatt. Menjünk akkor rá kétfelől erre a dologra. Úgy látom, hogy még itt is szép számmal vannak. A mítikus egységeket kéne először teljes tisztelettel. Egész tisztességesen dolgoztatok az anyádat. Na ezt nem akartam elveszteni, a mítikus egységet. Mindegy. Viszont a balisztát azt meg nagyon nem kéne. Te, bajhú! Menjünk csak oda. És ez még csak az előtábora az egésznek. Majd megoldjuk a nagyfiúval. Igen, az a baj, mert hogy lovasok jönnek, és a nagyfiút is elveszítettük. De valamelyik nagyfiú az föl tud támadni. Úgyhogy hát ha... Jó, közben ti is benyomultatok, amit nem is terveztem, de nem baj most már. Ha így van, akkor így van.
itten ki kéne menteni. A populáció alá csökkentünk. Most ezeket kéne itt megoldani. Az anyád. De gyors ez. Bajhunak annyi. Az a baj, hogy itt vannak ezek a számszeríjászok is. Amúgy nem tudunk a 4-es korba fejlődni? Ja nem, arra ne is álmodjak. Most még nem. Gyertek vissza. Igen. Ide betolunk valaki olyat, aki tud gyógyítani. Itt ezek közben meg is épültek, jó? Próbáljuk meg akkor ezt így. Gosh. Nem túlságosan hatékonyak ezekkel szemben. Jó. De most már valami azért látszik, csak az a baj, már megint. Megfutamodtak. Ezt legalább döntsük már itt le. Ez csak barátságos területen tudnánk használni. Gyertek vissza! Ja, és még itt is vannak egységek. Ellenséges egységek. Lehet egyébként őket kéne először likvidálni. Egy kis hókamóka, mert hogy ők termelnek nekik. Na, most jól lefogytunk, de nem baj annyira. Mert most viszont akkor tudok itt a puszta erővel megjelenni. Jó. Ennek is annyi. Ennek is. Itt is. Ó, és ez még ilyen tüzet is tudok adni. Multifunkci. Akkor hatékonyabb, mint a Valkűr. Csak lehet, hogy mégsem ezeket kéne így. Valamivel támogassuk már meg őket. Ez még el is kábult közben. Jó, hátország elpusztítva. Lehet akkor fölhúzok ide egy erődöt. Ide nektek szeretettel. Akár kettőt is fölhúzhatnék. Még ezt is el kell itt pusztítani. De meg fogjuk oldani. Mindjárt meglátjuk, ez az erő, ez mennyire hatékony. Most már egyébként lovasokat is lehet majd. Na, itt van az erő. Toljunk be pár lovas, amennyi kifér a pop limitből. Jöhetnek ezek a baltás cuccok is.
És simán felhúzhatnál ide még egy templomot is. Mert akkor több isteni kegyet is kapunk az épület közelség miatt. Gyere vissza! Mondom, gyere vissza! Jó. Annyi és annyi. Tök jó. Most pont pop limiten vagyunk. És itt vannak a kis szépségeim. Tulajdonképpen, ha ez ennyire gyorsan megy, akkor még fölhúzhatsz ide is egyet. De ezt meg tudjuk oldani így okosba is, sokkal egyszerűbb. Mint hogy neki megyünk izomból. Itt van még egy erődítmény, meg némi nehéz fehér lovasság. És meg jöhet a két nagyfiú is. És itt még vannak. Az a durva. Ezek honnét jöttek? Ha-hó. Hát még ezt jó, hogy észrevettem, de közben meg már itt is elszabadult a pokol, just saying. Egyébként lehet őket láthatatlanná is tenni, de szerintem amint elkezdenek támadnak, úgyis láthatóvá válnak, szóval ez tök mindegy. De most már akkor menjünk nekik 1000-re, jó? Ó, hogy szépen, így. Romboljátok szét őket a fenébe. És itt is még. Jó, sikerült. Megint alig vagyunk. A zenéből viszont már hallatszik, hogy sorsdöntő ütközet készülődik. De csak ügyesen, okosan. De győztünk! Azt hittem még el kell pusztítani a belső bázist is. Első körben, pontosabban az első 3 pálya lejátszása után, tehát azt mondom erről a kiegészítőről, hogy teljesen jól összerakták, jó a hadjárat is, a küldetések változatosak, valamint tetszik a kínai mitológia, az általam eddig nem ismert kínai panteonnak a bemutatása, valamint ezek a szörnyek is érdekesek, hasonló tulajdonságokkal rendelkeznek, mint akár a görög, akár az északi mítikus teremtmények, de ez egyáltalán nem baj, és izgatottan várom a kampány folytatását. Köszönöm szépen akkor a megtisztelő figyelmeteket, ez volt a pénteki stratégiák, és ez volt az Age of Mythology Retold, Istenek oszlopai, kiegészítőnek a bemutatása. A jövő héten újra találkozunk a pénteki stratégiákban, ha tetszett ez a videó, akkor egy kommenttel, lájkkal, illetve feliratkozással ezt jelezzétek. Legyen mindenkinek szép hétvégéje, sziasztok!